No, sziasztok, üdvözlök mindenkit! Tatabányai Ipari Parkból indulunk. Csak azért hagytam így, hogy beazonosítható legyen a helyszín, hogy ha valaki megint ugye le akarná járni ezt a kört, akkor az úgy nagyjából képbe legyen. A mostani útvonalra nincs annyi történelmileg is érdekes pont betervezve, mint amennyi az előző videóban volt, de ha minden összejön, akkor ismét meglátogatunk egy néhai úrilakot, vagyis kúriát, de még az is lehet, hogy kettőt is. Azután irány a puszta, és megpróbálok bejárni egy amolyan régi szekérutat, ami egykor a fő közlekedést szolgálta a falvak és a majorságok között, azonban mára már csak egyszerű mezőgazdasági útként használják a termőföldeken dolgozók. Aztán, ha megtaláljuk, akkor lesz egy pontosan, még nem beazonosított érdekes pont, és a végére marad egy olyan szakasz, ami magammal szemben is egy kihívás lesz, hogy teljesítem-e, vagy inamba száll a bátorság, az majd kiderül. Annyit elárulok, hogy benne van az is, hogy picit megfürdetjük a megúrót, méghozzá nem az autómosónál. De nézzük is, hogy hol vagyunk most pontosan. Igazából a Tatabányai Ipari Parknak mondott földterület nagyobbik része a szomszédos Környe településhez tartozik, vagyis Szentgyörgy pusztához. Azonban ez a körülbelül 35 házas Szentgyörgy puszta pedig Környéhez, mint ahogyan Nagytagyos puszta is, ahová még ellátogatunk az út során. Szóval az aszfaltutat elhagyva, még a vidéki jellegét megőrző településrész felé igyekszem, és a tervek szerint az ipari park túloldalára fogok majd kiukadni, a Környét Tatával összekötő főútra egy körforgalomnál. Egyenlőre járható az út, murvás, kerülhető sok kis gödörrel, de annyira nem vészes. A távolban már jól látszik a mezőgazdasági épület, és mivel még mindig nincs lombkoronája a fáknak, bal oldalra pillantva lehet látni annak a kis közösségnek a házait, akik mindmáig ezen a területen élnek. Aztán innen már ismét aszfalton megyek tovább, de most szándékosan nem megyek be a házak közé körbenézni, mert nem ez a fő látványosság, amit meg szeretnék nézni. Itt csak arra voltam kíváncsi, hogy a gyárakat kikerülve erre is el lehet-e jutni az imént említett főút felé, és nagyon úgy néz ki, hogy igen. Most kitettem ide magam elé a telefont, hogy ne járjak úgy, mint a múltkor, hogy itt vakon veszem a mindent, aztán ugye a múltkori videóban nem volt meg a hang, azt utólag kellett narrálni, bár szerintem így úgy sem lett rossz, és nagyon sokan írtak, hogy sokaknak tetszett ez a videó, úgyhogy annak örülök. Na és hát ugye ez már a gumigyár a Brixton, így jöttem ki, mert kijöhettem volna ugye végig aszfalton, de elgondoltam, hogy megyünk így erre egyet, nehogy már ott kelljen kijönni, meg tényleg erre nem jártam még. Idáig voltam, mert itt mikor kamionoztam, itt voltam párszor rakodni a gumigyárba is, de hát ugye nyilván itt jöttem be az aszfalton. Így, és nem Tata felé megyünk, nem is a mezőgazdasági útra, majd megyünk olyanon is, hanem megyünk itt Környe felé, de nem sokáig, mert csak ide le a völgybe. És itt mindjárt be is megyünk. Be is megyünk jobbra. És tulajdonképpen, ahogy befordultunk, már a szintén Környe településhez tartozó Nagytagyos pusztán vagyunk, ám innen még egy hosszú egyenes vezet a ma is lakott terület felé. Egykoron ez a hely adta a Konkoly-Tele család birtokának központját. Itt volt a magyar csillagászat és meteorológia legmeghatározóbb személyének, Konkoly-Tege Miklósnak az egyik csillagvizsgálója is. Itt van egy ilyen mezőgazdasági cég. És akkor itt is vagyunk.
Hogy ez sincs messze a várostól egyébként. Na és hát itt vagyunk, itt van egy buszforduló. Hát itt kéne bemenni, de igazából most nem tudom, mi van oda kiírva. Megnézem, mi van oda kiírva, mert nagyon törvényt sérteni én nem akarok, hanem muszáj. Igazából az van kiírva, hogy ott van valami méhészet, ugye a méhész adatai vannak kint, viszont hát ahogy látszódott, ott már nagyon benőtte ezt az egészet a gaz. De 5-6 évvel ezelőtt, amikor kivágták a fákat, már jártam bent, és akkor készültek is felvételek az egykoron szebb napokat is átélt Kúriáról. Egyébként Nagytagyos pusztát korábban birtokló család legismertebb alakja Konkoly Thege Miklós volt, aki 1842-ben Pesten született, tanult jogot és fizikát is, 1867-től pedig Komárom vármegye aljegyzője, később pedig Tataváros megválasztott országgyűlési képviselője lett. 1890-ben pedig a Magyar Királyi Meteorológiai Intézet vezetője, és ennek a tudományágnak legnagyobb mecénása idehaza. Ez az idősödő tudós az 1900-as évektől többnyire itt, a nagytagyosi családi birtokon tartózkodott, ahol egy obszervatóriumot és egy kisebb csillagvizsgáló épületet is létesített. Azonban élete alkonyán ennek teljes felszerelését a Pannonhalmi Gimnáziumnak adományozta, azzal a kikötéssel, hogy oktató csillagdát hoznak létre, melyből aztán 1916-ban bekövetkezett halála után sajnos semmi sem valósult meg. De mindjárt megmutatom, hogy merre megyünk tovább, hogy azonosítható legyen, és akkor én erről még mesélni fogok, mert be lehet menni gyalog egyébként, tehát ha eljöttök ide, akkor gyalog meg tudjátok nézni, de hát én most nem megyek be oda. Hanem eljövök erre. Na és most merre? Megnézzük, hogy merre van az arra. Na. Megyünk erre tovább. Ó, gyerekek, ott jön egy izé. Jaj. Itt jön egy gép, és az jó izés lesz. Na, azt meg kell várni. Jön egy traktor, és még itt elférünk egymás mellett. Na most remélem nem ő is megállt, meg én is megálltam. Porosak leszünk, gyerekek. Hi! Kaptunk egy kis port. Tehát ez ilyen. Ha! Ja, igen. Ja, ez az a református akármi. Konferenciatelep. Érdekes. Ez is valami kúria-szerű épület. Igen, az. Mert hogy a területen több úrilak is volt. Ez a szépen felújított konferencia és szabadidőközpont a néhai Konkoly Thege Dinnyés kúria épülete volt. Vitéz Dinnyés Zsigmond református konferenciatelep. Jó van. Már ezt is tudjuk.
Valószínű az az út, az a másik betonozott út, ami ugye ment arra, az meg oda vezethetett ahhoz a lakott részhez. Hát mi meg erre megyünk tovább. A kormányt kéne egy kicsit megmagasítani ezen a motoron, mert amikor itt kiállok, akkor nagyon lent van. Amúgy jó lenne. Meg hát ugye széles a tank. Nem úgy, mint egy endurónál. Hoppá. Széles a tank, és ugye ilyen eléggé terpezve van az embernek itt a térde. Meg hát a lába is, ja, de hát az mondjuk a motor ilyen. Amúgy tök jó lenne terepen is másik gumival, én el lennék vele így. Vagy hát el is vagyok. A gyerekek, ott van a következő traktor, de basszus, ha az kijön az útra, mert ott legalább a másikkal találkoztunk, ott beton volt, és kijött az útra, gyerekek, hát ez beszélom. Már elnézést a szóért, de most megnézem, előbb rossz helyen helyezkedtem el, mert ugye pont arra fújt a szél, de én most így elmegyek erre a felére. És megvárom innen. Menjen el arra. Na, hát gyerekek, és így porosak se lettünk. Megint tanultam valamit. Ha! Nem mindegy, hogy hol helyezkedik el az ember, ugye. Az út jó. Nem is homokos. Sima földút. Most, hoppá! Arra vastagabb az út, de én szerintem nekem erre kell menni. Remélem, hogy nem lesz aztán túl rossz. Na, lesz némi sár. Hűha! Itt érdekes fele. Jaj, de szép! Jaj, de nagyon szép! Na várjatok, gyerekek, hát itt megállok. Itt én megállok. Körbenézni. Menjünk tovább. Hát ezt vagy hiszitek, vagy nem, itt megálltam, minden lekapcsoltam ugye a kamerát, meg minden, mondom, kicsit itt gönyörködök a tájba. És elfutott egy nyúl. Egy ilyen, mit tudom, mezei nyúl. Fogalmam sincs, hogy egyébként honnan, mert csak egyszer csak néztem, azt így előttem így futott. Lehet, hogy valahol mögöttem át is futott így az úton, de hogy az honnan futott, nem tudom, de egészen közel hozzám. Na, ez érdekes volt, és így vissza-vissza nézek, gyönyörű, de majd mindjárt itt lesz egy kereszteződés, és itt kell nekünk balra menni. Azt hiszem. Mert ha itt elmennénk jobbra, akkor kimennénk a Kömlőd és Tata közötti útra. De mi nem arra megyünk, hanem ugye Környe felé. Na, itt megállok, gyerekek, ezt figyeljétek. Azért ez itt elég jó néz ki. Na, elszívesztük üresbe. Szóval, ja, hát ezek nagy látószögű kamerák, úgyhogy úgy nem azt látjátok, de gyönyörű ott Tatabánya. Vah, nagyon szép. Nagyon jól néz ki. Na, menjünk tovább, aztán ez az út meg akkor elvileg Környe. Ja igen, és Környén meg akarok nézni
Én nem tudom, én lehet, hogy ezt a kormányt majd egy kicsit megmagasítom. Hogy úgy rendesen úgy ki tudjak állni, mert így, ha kiállok, ilyen rogyasztva, és akkor nem nagyon akarom már elérni a kormányt. Nekem meg jó ez a motor. Na igen, ott tartottam, hogy környén meg akarok nézni egy ilyen vízműdombot, vagy hogy is mondjam. Nincs oda jelölve semmi, csak a Google Műhold képén azt láttam, hogy az szerintem ilyen legmagasabb pont lehet, és akkor ugye onnan ejtik vissza a falura a vizet, hogy legyen nyomás. Ugye, mert oda szivattyúzzák, és akkor ugye a legmagasabb pontról ugye a közlekedő edények elvén működve, akkor elvileg a falu minden pontján kell, hogy legyen megfelelő víznyomásnak lenni. Ahhoz majd nem is kell ezen az úton bemenni, mert ez egyenesen bemegy a faluba, de majd valahol nekünk jobbra el kell fordulni, és közben én megnéztem a térképet is, még lesz balra is egyébként arra egy elágazás, az visz vissza oda, ahol az elején volt egy kis tanakodásom, hogy merre menjek, ahhoz ott még aszfaltozott részhez. Úgyhogy lehetne menni egy olyan kört is, de hát nem tudom, annak úgy nincs értelme, hát most már megyek tovább vissza eredeti elképzelések szerint. Jaj, homokos egy kicsit. Ja, úgy nézem, hogy erre is azért nyáron majd mikor ugye már azért szikkatabb lesz a talaj, na itt kicsit lassítok, meg benézem, meg itt elég ratyi az út. Azért, itt kéne elmenni oda. Ja. Ugye Nagytados puszta felé vissza. Várjatok, és lehet, hogy nekem itt kell elkanyarodnom. De szerintem még nem, mert még messze van a falu. Ja, hát megnézem. De szerintem még nem itt kell. Még jóval lejjebb. Bár én már látom a falu házait így kicsibe. Hopp. Ja, már most is egy kicsit homokos, de szerintem nyáron majd, mikor úgy jobban megszikkad, akkor lesz az igazán buli. Még mindig megyünk lejjebb. Nézzétek meg. Nem tudom mennyire érezni a szintkülönbséget tényleg ezekkel a nagy látószögű kamerákon át. Aha. És itt egy picit löszösebb is a talaj. Na, hát ott arra biztos nem kell nekem menni. Itt meg elmegyünk erre. Na itt merre kerüljek, gyerekek, mert az elég ratyi az út. De ez meg remélem, hogy nem fog ketté válni. Lehet, hogy ott kellett volna elmenni, de az nagyon nem lenne jó. Hát, de hol? Lehet, hogy... Hoppá! Beszántott? Nem, itt lesz. De ez nagyon rossz. Itt van. Ott van egy ember fönt. Ott megy. Hát. Elmenjek.
Végül is. Van, elmegyek. Meg jó, ez nagyon zötyögös. Majd talán középen nem annyira. Ez már nagyon zötyögös. Ez már nagyon zötyögös. Hát az a némi sétál. Megpróbáljuk sorra bírni. Ja, csokolom! Jaj, csokolom! Hogy kérdezem meg, ez az út már bevisz környének a... Hát bevisz, ugye? Ettől nem lesz rosszabb. Ez nem. Jó, mert hogy annyira nem... Itt nyugodtan mehetsz. Jó, köszönöm szépen. Csokolom! Na, és látjátok? Úgy van, ahogy gondoltam, ez itt környének a legmagasabb pontját. Ettől magasabb ház itt nem nagyon van, szerintem. Hogy magasabban fekvő ház nem nagyon van. Ez az. Ez az! Itt vagyunk. Itt vagyunk. Szerintem ez egy ilyen vízműves hely, de mert amúgy meg nincs kiírva semmi, és ilyenkor azért ott szokott lenni, hogy mit tudom én, vízmű terület, vagy valami. Tudjátok mit? Én oda megyek. Megnézem, csak innen el kell állni. Hoppá, nem tudok itt fölmenni a motorra. Megkérdezem, ott vannak. Megkérdezem, hogy mi ez. Hoppá! Úgyis arra kell menni, mert van egy kötelező haradás iránytáblány. Jaj, jó napot! Jó napot! Hogy kérdezzem meg, ez valami vízmű, ilyen átemelő valami? Itt. Elvileg azt mondják, hogy szennyvíz átemelő, de hogy most az-e, azt nem Ja, mert Google-n néztem, azért jöttem erre, mondom, megnézem, hogy mint érdekesség. Ja, jó, ha megyek, ne izéljen a kutya. Oké, minden jót, akkor köszönöm. Innen már aszfalton mentem le a faluba, és a főúthoz érve Tatabánya irányába fordultam, azonban hátra volt még egy útvonalpont, az a bizonyos kihívás, amire a videó elején utaltam. Úgyhogy a környe Tata kereszteződés után befordultam abba az eddig még ismeretlen kis utcába. A lámpa után. Aha, várjunk, igen, itt lesz az utca. Itt megyünk le. Ja, és akkor itt van egy vasúti. Itt megállok, mert itt viszont itt rendszeresen jár ugye a vonat Oroszlány felé. Igen, ott balra a kerékpárút. Na itt lesz majd az, hogy ha tovább akarok menni, akkor át kell menni a patakon. Aha. Hát ezt a jó ég tudja. Hát szerintem ez most éppen pont 4. Megnézzük. Már beleléptem.
Hát cipőn vizes lesz. Gyerjetek, egyszer élünk. Én ezt megpróbálom, legföljebb vizes leszek. Kattan a gyújtás, a reggel még hűvös. A tankon a megúró, emblém a bűvös. Nem döböl vadul, se érces hangja szól. 200